Na, sziasztok srácok! Ebben a videóban pedig bemutatok nektek egy új játékot. Ugye volt egy shorts videó, amelyikben megmutattam a top 5 kedvenc játékomat a telefonon, és ezek közül az egyik lesz, és ez a Shark Zombie. Assault 4, úgyhogy most el is kezdem. Így kell valahogy megcsinálnom, hogy jó legyen. Jó. Nem tudom, hogy oldjam meg. Na jó, hát ez most egy picit ilyen rossz lesz, de majd máskor megoldjuk jobban. És akkor kezdem is. Már alapból megvolt ez a karakterem, amit megcsináltam, mert én már játszottam a játékkal. Hú, tehát ez nem lesz így jó. Oké, annyit kell tudni a játékról, hogy ilyen 2D-s, olyan, mint a régi PlayStation-eken, és akkor itt vannak a felszerelt fegyverek, három lehet betéve, és itt van az öltözékem is. Oké. És itt vannak a skillek, tudok egy skillet megvásárolni, mert van egy skill pontom, ezt így pár órán belül fel tud gyűlni, és ilyen, meg minden meccs után kapok egy skill pontot. Igen, és ahol tudok így erősíteni a skilljeimet. Minden karakternek van a skilljei, és vannak a saját skilljei, ami külön a karakterhez vannak kicsinálva, az ilyen képességek, az ilyen kis képességek. De én most fejeztem ezt a golyó durability-et, tehát mekkorát. Jó, multiplayerbe játszok, és akkor quit match. Nem jó, hát mondom én. Nem jó, hogy így itt a kamera. Na mindegy, most egy kicsit problémás lesz, de majd máskor megoldjuk. Amúgy kommentbe írjátok le, hogy nektek mi a top 5 kedvenc játékotok telefonra. Én is kíváncsi vagyok rá. Oké, és akkor ilyen mondtam 2D-s lesz, és akkor itt van jobb lenti sarokban van ebből tudok lőni, bal lenti sarokban pedig irányítom a karaktert. 4-en vagyunk mindig. És ez ugye a harmadik pálya, ahol az embereket megköszönjük. Akkor a kényszerűsökünk, ez az egyik hagyós pálya, mert éppen sokkal szívünk, tehát megköszönjük a embereket. Szeretem, átszoltok kicsit. Még az is megvan oldva, hogy külön minden fegyvernek külön megvannak a nehézségei. De hát gondolom, hogy a fegyverek túl nehezek, és akkor az emberünk is lassabban játszál, mert nekem bírja annyira a fegyver. Hát ez is jól megvan oldva, de én ezt nem szeretem annyira azért, mert ez amúgy hátrálás volt. Hátrálás ez, hogy itt hogy hívják. Hogy én lassabb vagyok, mert ha nem tudok futni, akkor pedig az nem annyira